Most volt egy jó kis kapásom, eltekerte a botot rendesen. Ez most egy nagyobb darab lesz, mint az előző. Örülök neki, mert legalább ki tudjuk próbálni az új botot, orsót. Jobban megörbíti. Hát ennek a botnak mondjuk az elején nem tetszik, hogy az első fél méter az nagyon hajlik, a többi meg ilyen kemény. De hát mindegy. Majd beszélek róla, hogy ez árérték arányában hogy is van ez a bot. Ugye ez nem egy drága bot. Tudni kell, hogy ettől mit várhatunk. Hát ettől ennyit. De azért az élmény megvan. Pont ezért a címe a filmnek, hogy pikkere akadva, mert azt a kevéske alkalmat, amit meg tudunk, azt a kevéske halat, amit meg tudunk fogni, azt talán egy ilyen eszközzel sokkal élvezetesebb kifárasztani. Nem mondhatom túl finomnak a felszerelést, mert 20-as damil, vagy 20-as főzsinór van rajta, és nem is tudom már a múltkori horgászatról összerakott metódkosáron, hogy milyen fornott zsinórom van, de szerintem az erősebb, mint maga a damilom. Tehát ez nem mondhatom egy finom szerelésnek. De azért így is élvezetes kifárasztani ezt a halat. Hát egy picikével nagyobb talán az előzőnél. Igen, még nem akar kijönni. Oldódik, na talán most a meditőért lenyúlhatok már. Megmondom őszintén, hogy hatalmas élmény. A sok sikertelenség után egymás után 2 halacskát kifogni. Hát így ez picivel azért nagyobb az előzőnél. De megpróbálom megmutatni nektek. Na, hát ez egy 2 kiló. 2 kiló körül van. Szakálynélküli horog milyen jól tartott. Ez ki is ugrott a halnak a szájából. Jól látom. Igen. Tehát sose gondoltam volna, miatt nem találkoztam ezekkel a filmekkel, hogy én ilyen pici horgokkal fogok ekkora élményeket gyűjteni. Ez fantasztikus érzés. És akkor nézzük a halacskát. Remélem már elfáradt annyira, hogy meg tudom nektek mutatni. Nem fog kiugrani a kezemből, megpróbálok nem túlságosan béna lenni. De hát amatőr horgász vagyok. Nem sok halat fogok. Na nézzétek. Ez nem az, hogy nem egy kapitális, de azt hiszem a film elején elmondtam, hogy az én horgászataim az ilyen is ehhez hasonló halakra szólnak. Ehhez nem kellenek azok a nagy durva felszerelések. Nagyon jó kis élményt tudunk szerezni magunknak azzal, hogy ilyen kis finom pecákat használunk. Nem beszélve arról, hogy a halat is kíméljük a szakályi nélküli horoggal, a finom felszereléssel, nem tepjük szét a száját. Hát, engedem is vissza éltető elemébe. Hagy menjen, ez az. Hát ez igazi élmény volt.